Igen, a mennyországot mindig úgy állították be, mint ami nagy avec Dieu au milieu, Isten van középen, sur un trône, trónuson, avec sa couronne, koronával, son manteau rouge, a nagy vörös köpönyegével, vagy et palástjával, puis des anges autour de lui, és aztán körülötte az angyalok, qui l'encensent, amelyek tömjénezik, qui l'adorent, imádják, et lui est très content. és ő nagyon boldog. Ça lui fait plaisir. Ebben kedvét leli. Et nous sommes, on nous promet que nous allons passer notre ciel à louer Dieu. És mi pedig azzal töltjük majd az örökké valóságunkat, hogy dicsőjük. Et on lui chanter des cantiques, comme vous dites. És énekeket énekelünk, ahogy mondtad. Ce n'est pas très attrayant. Hát ez nem nagyon vonzó. Un mois, un an, 10 ans, mais toute l'éternité, c'est terrible. Egy hónap, egy év, 10 év, na jó, de hogy egy örökké valóság. Dans mon dernier livre qui va paraître le mois prochain, Az utolsó könyvem, amely jövő hónapban jelenik meg, sur la mort et l'au-delà, a halálról és az odaátról, je dis quelquefois que je préfère, à la place de ce ciel, ebben a könyvben azt mondom, hogy ennél a mennyországnál inkább un spectacle de ballet russe, választanám az orosz balettet, ou un bon film de Hitchcock. vagy egy jó Hitchcock filmet. Bon. Le langage de l'Église est complètement inadapté. Az egyház nyelvezete teljesen alkalmatlan, helytelen. On a hérité d'une théologie qui date de plusieurs siècles. Több évszázados teológiát örököltünk. Et copy-paste, on l'a reproduite dans le catéchisme d'aujourd'hui. És annak a pontos másolatát adjuk tovább most a hittanórákon. Et on croit que c'est être fidèle à la foi. És azt gondoljuk, hogy így vagyunk hűségesek a hithez. La foi, pour être la foi, doit être pensée tout le temps, tous les jours. A hitet mindig, minden nap újra kell gondolni. Il y a un dicton qui dit dans l'Église, Van egy közmondás az egyházban, Ecclesia semper reformanda. L'Église doit être sans cesse réformée. Az egyházat mindig szüntelenül meg kell újítani. Semper reformanda. Mindig meg kell újítani. Ça veut dire que concevoir la foi comme un package, Tehát ha úgy gondolunk a hitre, mint egy csomagra, bien enveloppé, amely jól be van csomagolva, avec un ruban rouge, piros szalakkal, que je reçois de mes parents, amit a szüleimtől kaptam, que je transmets à mes enfants, és a gyermekeimnek tovább kell adnom. mais surtout il est interdit de l'ouvrir. De főként tilos kinyitni. Ce qu'il y a dedans n'a pas d'importance. Ami benne van, az nem fontos. Je transmets la foi. De továbbadtam a hitet. Voilà. Donc, il y a du travail à faire. Tehát ezen még dolgozni kell. Pour vous, pour moi, Nektek is, nekem is, pour l'Église. az egyháznak is. Je ne désespère pas, De nem veszítem el a reményt. parce qu'il y a l'Esprit Saint. Mert ott a Szentlélek. Il va venir demain. Holnap el is jön. Mais quelquefois, il tarde un peu. De néha egy kicsit késlekedik. Voilà.